gyere fel, lazítok kicsikét a bárnál. És miattad most letekerem a decibel. Kérdezek valamit kislánykám. Baby, nem leszek szegény. Sokat vártam a szépre, és egy helyben álltam, miközben mindenki csak haladott. Túl sokszor áztam meg én, és túl sokszor fáztam. Régen nevettek utánam, köptek az utcán. Szevasztok, chat, üdvözlök mindenkit! Semmi nem terveztem. Titeket, chat. Van hang, fasza? Szerencsém én egyszer sem. Üdvözlök mindenkit, srácok! Live-ban nem maradunk éhesek. Üdvözöllek titeket, srácok! Üdvözlök mindenkit! Szevasztok! A mai live-ban nem maradunk éhesek. Megvettem az összes amerikai snacket, amit el tudtok képzelni KSI-nak a Prime-jától Mr. Beast-akiáig, és ezeket fogjuk ma kipróbálni, srácok. Itt mögöttem a táskában, mindjárt ki is pakolok. Hogy vagytok ma, chat? Hogy vagytok ma? Hogy telt ez a gyönyörű szép hétfőtök, chat? Hétfőn áldás kell adni a Jóistennek, hogy egy új hét van. Kell köszönni az új hétet. Nem utálni kell a hétfőt, hanem szeretni, chat, mert hét kezdődik új lehetőségekkel. Egy új ára vágod. Minden héten, geci, minden héten lehetőségek nyílnak meg arra, hogy jobb legyél, tesó, hogy több mindent elérni. Meg kell hódítani a hetet, vágod? Üdvözlök mindenkit, chat. Ezért vagyunk ma itt. Kibaszott jó lesz a mai nap, a mai live. Akinek nem telt jól a naparnak, reméljük a live jól fog. Amúgy nekem se telt jól, bevallom nektek. Elintéztem ezt a kurva sok snacket, chat. Elszálltam a gépre, Amerikába elrepültem. Visszaértem a géppel, tegnap éjfélkor indultam. Mire értem a géppel Amerikából. Chat, már nem maradtam az összes órámról, szóval nem tudtam részt venni ma az egyetemen se. Volt a nap, de legalább itt vannak a snackek. Megjártam, gyors voltam, mentem, ott voltam be, mint igazából a repülővel, úgyhogy megvan minden, chat. Itt van a szatyorba, ezzel mentem, ezzel a szatyorra jöttem, megvan minden, úgyhogy nem kell aggódni. Mi veletek, hogy vagytok? Viccelek, chat. Viccelek. A faszt vettem Amerikába, de hogy is, hát. Na. iPhone-ot? Kösz a Prime-ot, tesó, de ez még... Egy-kettőket először, srácok, minden egyes amerikai snacket végig fogunk ma kóstolni, srácok. De viccen kívül nem az oda. Krajzó, köszönöm az egy bitet. Jazz Daniel, köszönöm. Level 3, te jóisten. Jó, nyomjuk meg. Moni, köszönöm a Prime-ot. Fogod megbánni a feliratkozásodat és élvezni fogod ténylegesen a live-okat. Bagölcs, köszönöm a 100 bitet. Sziasztok, köszönöm a tier 1-et. És szépen az 5 bitet KDS, merre? Nem van, szerintem videót csinál most. KDS csatornára. Benedek, köszönöm a 2 bitet és köszönöm szintű iPhone-attal indítjuk a live-ot. Mi a fasz van? Rolling. Ma nagyon jó live lesz, higgyétek el. A mai live az kurva jó lesz. Jetviva, köszönöm a 100 bitet. Benedek, köszönöm mindenkit. Rolling. Na, okés, srácok, azt mondom, hogy pakoljunk ki. Chat, azt mondom, pakoljunk ki. Megmutatom, jó, hogy miket szereztem be. Hol is kezdjem, chat? Vegyem ki először. Kezdem ezekkel a kis dolgokkal, vannak ilyen kis muffinok, nem is tudom mi. Amerikában szeretik ezeket az ilyen atros dolgokat. Kipakolok szépen sorba mindent, jó srácok? Alright. Még egy, ez a Hershey's. Hostess, Hershey's, nem tudom mi ez. De ezeket nagyon szeretik Amerikában, ezeket a kis snackeket. Ezek is Twinkies. Ezeket mindjárt mondom, hol vettem, chat. Imádják Amerikában ezeket a kis cukros szarokat amúgy, de bevallom, én is adom őket. Meglátjuk, chat. Mindent ki fogunk próbálni, mindent meg fogunk kóstolni, oké? Peritek, chat, ezt nem kell bemutatni. Takis, cake chips, blue heat, hot chili pepper chips. Ezt is ki fogjuk ma próbálni. Cheetos Flaming Hot Crunchy. Ilyen nem tudom, nincsen Magyarország. A csípős Cheetos, erre is rá fogunk. Azt mondták, ez kurva csípős. De rá fogunk nézni erre is, srácok. Alright. Vannak ilyen poprockjaim, ezek tudjátok, hogy a szádban így. Itt lesz érdekes a történet, srácok. Ez mi? De ez mi a fasz? Ez mi? Ez mi? Mik ezek a 100 dolgok, tesó? Miket raktak bele a csomagba? Mi ez? Sour Patch Kids Lemonade Fest. Ez is valami gumicukorszerűség. Tényleg Amerikában nagyon csipázzák ezt a végére. Ó, még chips. Doritos. Kipróbáljuk a Doritos. Srácok. Van. Ezt már kóstoltuk KDS-sel, de nem az igazit, chat. Amit kóstoltunk KDS-sel, de nem az igazit, srácok, hanem...
Tesóm, mit csinálsz? 2 darab Prime-ot meg fogunk kóstolni, elvileg ez a 2 legjobb. Az Ice Pop Prime. Ezt, amit beszereztem. Ice Pop, erre nagyon kíváncsi vagyok. Azt mondják, ez a legfinomabb. Van még egy. Glowberry, és ez elvileg világít a sötétben. Az lesz az cserpők, az enyém annyira nem világít, érted? Ez egyáltalán nem világít. Utoljára, de nem utolsó sorban, srácok, amire én személy szerint a legkíváncsibb leszek, mutatom. Mr. Beastnek a kukiai. Erre nagyon kíváncsi lesz. A csávó tonna számra adja el a dolgokat, ezt úgy veszik az amerikaiak bazeg, mint a cukrot vágod, de nem tudom, hogy milyen. Mr. Beast a hátulján. Na erre nagyon kíváncsi leszek. Kukiára. Itt van mögöttem, hogy a mai live-ban miket fogunk megkóstolni, srácok. Ebbe fogok menni. Rohadt kíváncsi vagyok, nagyon adom az ékeiszteket, nagyon kíváncsi vagyok. Közben 5-ös szintű iPhone-atunk mindjárt véget ér, srácok, nagyon be kell robbantani. Nem szépen köszönöm úgy, de viccelek. Crazy, középen adott is, szóljál melyikkel? Elküldöm. Lajba köszépen az 5. hónapodról, neked el 5 kontereket, tudjátok, köszépen a 100 bitet, köszépen az 5-eset, VP Alpha, köszépen a 4. hónapot, top 1 stream, chat. Miattatok top 1 ez a stream, de tudjátok, hogy megy ez, Mi hozzuk a contentet, ti hozzátok a pacekot. Ennyire egyszerű, srácok. Blumi. Nagyon szépen köszi, srácok. Ez 40-50 ezer forint érték kb. Ami mögöttem van, srácok. Szóval köszépen a szabokat. Próbáltam intézni mindenből egy keveset. Tényleg intézni egy keveset, hogy megtudjuk, hogy milyenek. Rubika, köszönöm a 10 betét, tessék, én pénteken kapott szólkával mindent, amit adtam meg, és tesó, edzés közben megettem. Nagyon jól jött, mert edzettem, és edzés közben ilyen gumicukrot szoktam menni, hogy a cukrom megmaradjon, vágod, azt bennem legyen. Szóval edzés közben megettem. Azt te voltál, Rubika. Köszönöm a 3 bitet, köszönöm a 100-asat, Daniel, haszamúli fasza. Nem tudom, köszönöm a 2 bitet, köszönöm a 4. hónapot. Pujáró vagy? Az nem tudom, mit jelent tesó, de nagyon szépen köszönöm. Cigányul volt, tesó, meg akarok tanulni cigányul. A cigány nézőket szeretném köszönteni, srácok. Tevez Baktáló Uroplá testvére, üdvözlöm a cigányokat is. Bla, köszépen a 4. hónapot. Haszamúf, Milán Esztergályos, köszépen a 10 bitet. Tika, köszépen a Michael Telesztek, köszépen. Ki tudnak cigányul? Vannak itt komolyan tagok? Jól mondtam. Egy Prime cucc 5K. Chat, ez a Prime. Ez egy 10-es. Nem tudom miért, mindjárt rákóstolunk. Carlo Marlo, Avarantos, Baravetto, Pava Spaino. Ez egy kibaszott jó kérdés, hogy hol vettem. Promócióba intéztem ezt az egészet, és én nem tudtok ilyeneket venni egyébként. Drága, ADS-sel az első live-unkba vettünk Prime-ot, ott energiai. Nem, az energiaital volt annyi, mint ezek. Szóval figyeljetek, hogy 5 városba tudjátok ezeket beszerezni. Az édes keserűbe, az a boltnak a neve, hogy édes keserű. Van 5 ponton tudjátok ezeket csak beszerezni. Békéscsabán, Gyulán, Szegeden, Pécsen, és itt Egerben is. Úgyhogy ebbe az édes keserűbe tudjátok itt beszerezni. Az 5 városban, igen, Egerbe vettem én például. Itt lehet ilyeneket venni, de amúgy nem csak ezek vannak, az összes amerikai snack van. Ezek a leghíresebbek, ezeket akartam én elintézni. Egerbe is, igen. Elmondom nektek, Győrben nincs. Elmondom nektek, hogy itt Egerbe hol van? Fő utca fele. Várj csak. A fő utca fele van. Mert amúgy ez fontos. Tényleg bejöttek be, azt vegyetek be 1-2 dolgot, meg próbáljátok itt is. Egerbe a Széchenyi István utca 4 szám alatt van a cucc. Sétáló utcában, Meki után. Úgyhogy kóstoljuk meg a cuccokat hamarosan. Eljönni a úristen, srácok, amúgy kibaszottul köszönöm nektek, brutál királyok vagytok. Megyünk, srácok, megpróbálunk decemberben elérni a top 1 feliratkozót itt a Twitchen, meglátjuk. A Discordra mindenképpen gyertek be, felkiáltójel DC, a szabok, és a szabrangot azt váltsátok ki mindenképpen.